Ha Huna francba volt egy kis gáré, töggány piros ruciban pengetett, azt mindenki csak úgy hitta, hogy Pidi. Ilyet szólt neki az őse. Na, a Grossmutter szarú van. Nyomast neki valami kaját, mert kiveri a balhét, hogy még eldobja a kanalat itt nekünk, vazeg. Az öreg lány állatgázkégliben lakott a dzsuvában. A Piri elkezdett nyomulni a dzsuvába, gondolta legalább lenyom egy pár gazt. Totál oda volt a ganéba, azt nem bírta véntyúk kérójához érni. Sakál egy szitu, közben meg jött a pitbull és nyomta a vakert neki. Na mi a pálya, mi? Miért nem a dizsiben nyomadsz, kis csaj? Full dizsi van a városban, mindig ott szoktam zsibadni, vazze. Hull a sirályna, kamázod? Fasz, le kell padlóznom az anyagot a Grossmutteromnak, mert megmurd el. Na álljál már le, azt az ujjál itt lecsinázó Pest, egyenesen azt már ott is vagy a vén szatyornál. Megdobod a cuccol, aztán veretünk a dizsibe a fateron verdájával, vágod? Ja, zsírfrankok, te addig heszeit, vaze. Az a Piri húzta a belét a Grosshoz. Nagy szopás volt, mert a pitbull átbaszta a rihonyát a rizsával, azt a hosszabbik utat mutatta. Közben ő meg eldöngetett a mutihoz. Lenyomta és beburkolta. Patentra fonnyat volt a vénycsont, a pitbull még flammosabb lett tőle. Gondolta, betolja a Pirit is. Ledöglött a nyanya helyére az ágyba, azt várta a Pirit. Be is kóbászolt a kis gyökér, most kubizta a pitbullt az ágyban. Te muter, miért olyan köcsög a pofád? Hát mert a Csehóba leverték a klazúromat a lavóra, vaze. Azt miért vagy büdös? Fullatom a hónajgátló, mit cikized? Van viszont egy pattanás a nyelvemen, azt kubizd meg. Azzal tátotta a pofáját. A nyomott surmó benézett, erre bekajálta őt is a pitbull. Utána horpasztott egy királyt a pecauban. Megszívta, mert jött a Piriék spanja. Na, az ki is szasszerolta, hogy valami nem kosher. Addig sasolt a Kéglinél, míg kiszúrta, hogy a pitbull hegeszt a dikaun. Adott neki egy akkora sallert, hogy a dög lepetejzett. Előnyéste a nagy kalefaut, azt megrajzolta a pitbull gyomrát. Dőtt belőle a mutter, a Piri, meg a szar. Tök everybody volt a buli, burkoltak, pikkeltek, piáltak reggelig. Egyedül a pitbull nem komálta a témát, mert ha valakinek csengettek, akkor annak akármilyen a felhajtás, mégse egy nagy vasszizdasz a téma. Az egész napja el volt, kurva.